Kedves nézőink, az előző lakatteszt videónkat elég sok kritika érte, azért is, amit mondtunk, hogy nem életszerű körülmények között teszteltük a lakatokat, illetve nagyon sokan kérdezték, hogy miért nem a leges-leges legdrágább lakatokat próbáltuk ki, mint például az Abus Bordeaux Granit X Plus, ami 35 000-40 000 forint körüli áron kapható a boltokban. Hát nyilvánvalóan azért, mert egy icipicit drága. De itt áll mellettem Viktor, aki beleegyezett abba, hogy egy ilyen lakatot elcserél egy Spybike-ra velünk, és egyúttal el is jött megnézni, hogy vajon el tudjuk-e vágni életszerű körülmények között a világ legjobb kerékpár lakatját, mondhatni a lakatok Rolls-Royce-át. De mielőtt gajra tennénk egy 40 000 forintos lakatot, próbálkozzunk egy olcsóbbal. Ezt a Kryptonite Evolution Minit egy kedves nézőnk adta nekünk. Ennek elveszett a kulcsa, így használhatatlanná vált. Ezt a típust is sokan kérték, hogy teszteljük, ugyanis sokkal komolyabb, mint az előző tesztünk során szétvágott Kryptonite lakat. A vágáshoz ezúttal egy közönséges csempevágó fűrészt használtunk. Ilyen wolfram szemcsés fűrészpengét 2500 forint körül lehet vásárolni bármely barkácsáruházban. A lakat ára körülbelül 12 000 forint. Az eredmény 8 perc 31 másodperc, de ebben benne volt egy 3 perces szerszámcsere is, ugyanis a wolfram szál egyszer elszakadt. Életszerű körülmények között tehát egy Kryptonite Mini Evo körülbelül 5,5 percig képes feltartani egy tolvajt. És most lássuk a medvét. Egy teljesen szakszerűen lelakatolt kerékpárt fogunk kiszabadítani a világ legjobb kerékpárlakatjának tartott Abus Bordeaux Granit X-ből, teljesen életszerű körülmények között. Előző lakattesztünk forgatása idején szerettünk volna egy ilyen lakatot kérni az Abus magyarországi képviseletétől, akik nem zárkóztak volna el, de a németországi anyacég kijelentette, hogy nem szeretnének részt venni a teszten. Valószínűleg ők is tudták, hogy a termékük nem bírja annyival tovább, mint amennyivel többe kerül más lakatoknál. Kész! Mennyi idő volt ez? 11 perc, 20 másodperc. Mehetett volna ez könnyebben is? Persze, hát ha segítenek, tehát mínusz 20 fok van, vagy 10 fok, mit tudom én, meg vagyok fagyva, dermedtek az ujjaim, tehát nyilván van egy segítővel, aki tartja stabilan, akkor tudok erőből dolgozni, és hamarabb lemegy. Ez olyan 7-8 perc alatt szerintem le lehet vágni, 10 alatt, hogyha megölnek is, hát ez is 11 perc, vagy nem tudom mennyi volt így. Nyugodtan kijelenthetjük, hát teljesen felesleges 8-10 000 forintnál többet költeni egy lakatra, mert 3-szoros pénzért sem kapunk sokkal erősebb védelmet. Ha ez a kerékpár egy lépcsőházban vagy pincében lett volna lelakatolva, a tolvaj olyan csendben vihette volna el, hogy fel sem ébred rá senki. A lopások több mint fele pedig ilyen helyeken történik. De ha egy Spybike jeladó is védi a kerékpárt, akkor már megoldhatatlan a helyzet a tolvaj számára, hiszen ha fűrészelni kezd, a rezgésérzékelő már is küldi az SMS-t a tulajdonosnak, ha csak persze nem talál egy módszert, hogy a Spybike-ot feltűnés nélkül eltávolítsa. Lássuk, meg tudja-e tenni. Nagyon sokan kérdezték, vajon nem lesz-e abból baj, hogy a filmjeinkben bemutattuk a Spybike-ot, és így a tolvajok rögtön tudni fogják, hol keressék. Csak hogy hiába tudják. Még ha szereznek is hozzá speciális kulcsot, amit csak a jeladóval együtt lehet megvásárolni, nem tudják kiszerelni anélkül, hogy azonnal ne riasszon. A rezgésérzékelő bármilyen mozgásra jelez, nem csak arra, ha elviszik a kerékpárt. Tehát ha a tolvaj azzal kezdi, hogy kiszedi a jeladót, s csak utána áll neki a lakat lefűrészelésének, ugyanúgy lebuktatja magát, mintha nem is tudna a jeladóról. A Spybike-ot piszkálgatni Darwin-díjra érdemes ötlet. A második leggyakoribb kérdés volt, hogy lehet-e a Spybike-ot GSM vagy GPS zavaróval hatástalanítani, hiszen ilyen készülékeket könnyedén lehet vásárolni az internetről. Lássuk, mennyit érnek. Ez a készülék nem más, mint egy mobiltelefon blokkoló. Mégpedig nem is az egyszerű kézi változat, amit néhány 10 000 forintért meg lehet vásárolni az internetről, hanem egy olyan, amit a büntetés végrehajtási intézetekben használnak. Igen nagy hatótávolsága van, mivel ez éppen be van kapcsolva, valószínűleg ebben a háztömbben most senki nem telefonál. A Spybike viszont valószínűleg fog tudni működni. És hogy megértsük, hogy miért, először is tanuljunk egy kicsit a mobilhálózatok működéséről.
A mobiltelefonok két külön frekvenciasávon kommunikálnak az adótornyokkal. Az egyiken küldik az adatot, a másikon fogadják. Ezt hívják duplex kapcsolatnak. Ha bármelyik sáv megszakad, a zavarás eredményes. Mivel a torony adása a telefon közelében sokkal gyengébb, mint a telefon által leadott jelek, a zavarók többnyire ezt próbálják blokkolni azzal, hogy ugyanazon a hullámsávon fehér zajt sugároznak. Ez hasonló ahhoz, amikor a televízióban nincs adás. Ha elég erős a zavarójel, a kommunikációban egyre komolyabb adatvesztés lép fel, és a telefon automatikusan bontja a hívást. Tehát minél nagyobb a zavarókészülék teljesítménye, annál biztosabb lesz a siker. Csak hogy a telefonokat jóval könnyebb zavarni, mint egy biztonságtechnikai berendezést, amely fel van erre készítve. A telefonok már 80-90 decibel körüli jelszintnél bontják a kapcsolatot, mert itt már olyan erős a jelveszteség, hogy nem lehet érthető beszédkapcsolatot létesíteni. Egyszerű adatátvitelhez azonban ennél jóval gyengébb jel is elegendő, ezért a Spybike nem bontja a kapcsolatot. Vagyis hiába kapcsolja be a zavaróját a tolvaj, csak a saját telefonját fogja kiiktatni vele. Hát akkor nézzük, kedves Viktor, itt van a kezemben a Spybike, küldj neki egy SMS-t, például küld el neki a check battery parancsot, ami kiírja elvileg, hogy a akkumulátor feszültsége hogy érzi magát, és nézzük, hogy megkapod-e a választ erre. Valószínűleg nem azonnal fog ez megtörténni, hiszen az SMS-nek van némi átfutási ideje, tehát körülbelül ilyen 1-1,5 percet, 2 percet erre rá kell számolni, de hogyha válaszolni fog, akkor működik. Jó, akkor most küldöm. Küldjed! Elküldve. Nem tudom, mennyire látszik. Akkor várunk, izgalommal teli pillanatok következnek. Továbbra is a telefonok azt mondják, mint látjátok, egymás mellé tettünk egy elég ócska telefonkát, illetve egy iPhone 3-as, tehát most 4-es, sajnos nincs se 5-ös kéznél, de mind a kettő azt mondja, hogy nincs szolgáltatás. Vajon a Spybike túl tudja sugározni ennek a rendkívül nagy teljesítményű zavarónak az erejét? Vajon hogy érzi magát most Spybike-unk? Megjött az üzenet, egy hiba kód. Azt írta error, check battery. Te magyarul válaszol, csak valószínűleg rosszul ja, külön írtad a check battery-t, hát igen, egybe kell, de teljesen mindegy, mert a teszt bebizonyított, hogy a Spybike a legerősebb zavaró készülék mellett is tud válaszolni, ugyanis fogja magát és akkora energiával préseli ki magából az adást, hogy az bizony meghallja a torony, zavarás ide vagy oda. Mit szólsz ehhez, mint újdonsült Spybike tulajdonos? Hát nagyon örülök neki, hogy tényleg egy ilyen jó eszközbe fektettünk bele. Na. Megérte a cserét. Akkor vegyetek ti is Spybike-ot, mi pedig folytatjuk a tesztet a durvább módszerekkel. Köszönjük szépen, Viktor! Több olvasónk is felvetette, hogy a Spybike valószínűleg tönkre megy, ha a kerékpár vázához egy elektromos sokkolót érintenek. A Spybike jelzőlámpája a sokkolós kezelés után is vígan felvillant, és pozícióadatokat is rendben kaptunk tőle, ezzel tehát nem lehet ártani neki. Következő próbánk során azt próbáltuk ki, vajon tönkre lehet-e tenni egy Spybike-ot egy akkumulátoros fúrógéppel. Nem lehet. A készülék felső részében van ugyanis a GPS modul, amelynek kerámia tokozását csak nagy teljesítményű ipari fúróval és titán fúrófejjel lehetne átlyukasztani, de azzal sem érne semmit a tolvaj, hiszen a fúrás okozta rezgéstől ugyanúgy riasztást küldene, mielőtt tönkre megy, ezzel tehát megint csak saját magát buktatná le. Az egyetlen lényeges kár, ami a jeladóban keletkezett, hogy letört az aktiváló pulsz szenzora. Ez azonban nem akadályozza a működést, és könnyen javítható akár házilag is. A jeladó bár kissé nehézkesen, de így is használható maradt, hiszen SMS-ben továbbra is lehetett aktiválni. Később ezt a sérült példányt még éles akcióban is használtuk. Ebben a roncsautóban rejtettük el, amelynek tulajdonosa egy hajléktalan kerékpártolvaj, és tudni szerettük volna, mikor érkezik haza. Erről az akcióról majd a sorozat 15. részében lesz szó. Reméljük, a kételkedő laikusokat sikerült végre meggyőznünk, hogy a Spybike-ot nem hülyék tervezték és nem lehet könnyedén kiiktatni. Egyúttal azt is meg szerettük volna nektek mutatni, hogy a fétisként imádott méregdrága lakatok csupán néhány percre tartják fel a bűnözőket. A helyes megoldás az, ha egy jó minőségű 6-8 ezer forintos lakat mellé vásároltok egy Spybike-ot. Mivel ma már egy jó kerékpár 100 000 forintnál kezdődik, valószínűleg inkább megéri erre áldozni 50 000 forintot, mint egy új bringára kétszer ennyit fél-egy év múltán. Spybike jeladót a Tolvajkergetők weboldalán rendelhettek a www.tolvajkergetők.hu címen.